Uga-buga, én vagyok az izomagy. Sok ember, amikor engem meglát, azt gondolja, hogy én izomagy vagyok, és én nem tudok gondolkozni, nem tudok én beszélgetni emberekkel, meg hogy nekem csak egy dolog jár a fejemben, az, hogy edzek, izom. De mondd meg nékem, tesókám, hogy mit kéne neked mondanom, mit kéne tennem, hogy te azt gondoljad rólam, hogy én egy szofisztikált és okos ember vagyok. Tudnék neked olyan szavakat kimondani a számon keresztül, és olyan betűket formálni mondatokba, szavakon keresztül. Tudnék neked olyan szavakat mondani, ami által te azt gondolnád, és ténylegesen elhinnéd, hogy én egy okos, szofisztikált ember vagyok. Vagy ezt nekem szépen lassan föl kéne építenem a képemet, nem csak egy videó alapján el kell mondanom ilyen okos szavakat, hanem nekem le kellene tennem az asztalra a rendes dolgokat ahhoz, hogy te ezt tudjad rólam, hogy én tudok is valamit. Mit kell nekem tennem ahhoz, hogy én ne legyek csak egy izom? Mit kell nekem tennem ahhoz, hogy te engem egy okos emberként lássál? Mondd meg nékem, tesókám, besókám, mit kéne nekem ehhez tennem? Mit kéne nekem ehhez tennem? Lehet, hogy nem így kéne beszélnem, mint hogy tesókám, meg ilyesmiket mondanom, hanem hogy szevasz, tisztelt ifjú honfitársam, mit kéne mondanom? Mit kéne magának, milyen információt kéne magának átadnom ahhoz, hogy maga engem egy okos emberként lásson? Tisztelt... Most már nem fogok így beszélni, de az a lényeg, hogy sok ember azt gondolja rólam, hogy én segghülye vagyok, mert izmos vagyok. De most őszintén szerintem nem nagyon van egyébként összefüggés ezeken a filmeken, meg vannak emberek a konitoremben, akik nem olyan okosak, meg vannak emberek, akik izmosak és nem olyan okosak, de egyébként nincsen korreláció összességében. Tehát attól függetlenül, hogy valaki egy testépítő, nem ezt tőle hülye. És most ezt lehet mondani, hogy hó, hát te ki vagy te, hogy ezt mondjad? Tesó, te fix, jó, tesó, ezt lehet mondani, hogy én fix hülye vagyok. Meg igazából engem őszintén ez nem annyira izgat. De azért furcsa, mert sok emberrel, hogyha próbálok beszélgetni valami komolyan témákról, így nem vesznek komolyan. Mert azt gondolják, hogy mit tudom én segghülye vagyok, és velem nem lehet beszélgetni. De tesó, velem lehet beszélgetni mindenről, nyugodtan lehet velem beszélgetni. Most miért kell itt jó, hát veled nem lehet, mit tett én? Tesó, hagyjuk itt a fasságot, hagyjuk itt ezt a sok félrebeszélést. Nem kell ezt megjátszani magatokat. Na. Ugyanúgy lehet velem beszélgetni, mint bárki mással, Tamással, meg a Barnamással. Lehet velem beszélgetni ugyanúgy a Kardos Donáttal, mint mindenki mással. Attól függetlenül, hogy én így nézek ki, nem kell engem diszkriminálni, nem kell engem lenézni ez miatt. Én nem azért csinálom ezt, mert én itt akarok lenni itt a fő császárember, hanem azért, mert nekem jó adottságaim vannak, és ki fogom használni őket. Én ki fogom őket használni, és ezt meg fogom tenni. És te engem nem fogsz ebbe megállítani. De ezen felül én tudok beszélgetni emberekkel, én tudok ugyanúgy kommunikálni emberekkel, és okos dolgokat mondani, legalábbis remélem, én úgy gondolom, mint mindenki más. Na, elég ebből sok beszélésből, egy szó mint 100. Az a lényeg, hogy az embereket ne az alapján ítélje meg, hogy hogyan néznek ki, hogyan beszélnek, hanem hogy mi van legbelül, hogy milyen személyiségük van, mi van, az számít. Nem az, hogy hogyan nézel ki, miket mondasz, hogy kit mondasz, hogy kiről beszélsz, miről beszélsz, hogy éppen milyen napod van, rossz napod van, jó napod van. Az alapján ítélem az embereket, hogy legbelül milyenek, és legbelül mit gondolnak. Az számít, hogy legbelül az ember milyen, és hogy milyen jó személyiségük van, és hogy milyen jó szívű, nagy lelkű, jó emberek. Ez számít, ez fontos, más nem számít.